Köszöntöm a nézőket, Önök Pálya című műsorunkat látják. Mai adásunkban ismét megmutatjuk Baranya és Tolna megye színes sportéletét a csapatsportoktól az egyéni sportágakig, az utánpótlástól az öregfiúkig, a versenysporttól a szabadidősportig. Tartsanak velünk, érdemes lesz! Egy olyan kiegyenlített bajnokságban, mint az OTP Bankliga labdarúgó NB1, kardinális kérdése a helyzet kihasználás hatékonysága. Nos, ebben az utóbbi hetekben az átlagnál rosszabb a Paksi FC csapata. Most is ez történt, az Újpest ellen 2-0-ás vereséget szenvedtek a paksiak. Megint egy olyan vereség, ami után a mutatott játék alapján nem lehetnek szomorúak a PSE szurkolói, illetve elégedetlenek a szakvezetők. A harmadik helyre nagy esélyes Újpest ellen ugyanis ki lehet kapni. A futballt örök igazsága döntött, ahogy az ilyen kiegyenlített mérkőzéseken lenni szokott, amelyik csapat képes a kevés gólhelyzetéből legalább egyet értékesíteni, azért lesz a 3 pont. Igaz, az Újpest mindkét gólja paksi szempontból roppant balszerencsés körülmények között durva egyéni hibákból esett. A PFC-ben bemutatkozó, egyébként rutinos, télen érkező új játékos Bobál Dávid még a második félidő elején 0-0-ás állásnál a 60. percben egy ritkán látható ügyetlen mozdulattal öngólt vétett, majd 8 perccel később a 16-os vonalánál 11-est érően buktatta az Újpest legjobb csatárát, Traorét. A büntetőt maga a sértett értékesítette, és ezzel beállította a 2-0-ás végeredményt. Nyilván Bobán ezzel az egyik fő okozója lett a paksi vereségnek, de Csertői Aurél meccs utáni értékelésében óvaintett attól, hogy Bobált bűnbakként emlegessék, akkor, amikor a többiek sem teljesítettek úgy hátul, a középpályán is elől, ahogy az kellett volna. Nem mondjuk azt, hogy szegény Dávid, már azt mondom, hogy a többiek se játszottak jobban, de hát főszereplője volt sajnos ennek a mérkőzésnek. Benne van egy futballista életében. Tehát kihagyta a kihagyhatatlant, és rúgott egy öngólt, megint 11-et csinált, de nem verjük rá, mert ez nem így szokás. Tehát a hiba mindenkiben van, megkérdeztetem, hány csinált, meg jól, tehát valahol, de hát ott kapu mögött, az mindig a bekkeken múlik, ők hibáznak, akkor annak... Azzal viszont foglalkoznia kell a szakvezetésnek, hogy az utóbbi időben bármilyen összetételű is a paksi védelem, jönnek a ki nem kényszerített hibák hátul, aminek általában pontvesztés, de még inkább vereség a következménye. Sajnos mostanában nagyon sokat hibázunk, tehát nem tudjuk nullára hozni a meccseket. Tehát azért mondtam, hogy NB1-ben ezek a hibák nem férnek bele, tehát így nem lehet meccset nyerni, hogy ez elég sok ez a hiba. Tehát azért nem egy jó, rossz csapattal játszottunk. Az Újpest közelebbi, illetve távolabbi múltban elért 7 döntetlen után felettébb örült a Paksról elhozott 3 pontnak, amellyel a harmadik hely megszerzésért folytatott harcban 3, illetve 4 pontos előnyre tett szert az ebben a fordulóban vereséget szenvedő Debrecen, illetve a budapesti Honvéddal szemben. It was good time for us because... Tartottam a Paks elleni meccstől több okból is. Részben a múltbeli sikertelenség miatt, de legfőképpen azért, mert ezeken a meccseken, ha visszanézzük, többször is meg tudott lepni bennünket a paksi csapat a mérkőzésen belüli változtatásokkal, az egyéni teljesítmények följavulásával, amire nem tudtunk eléggé gyorsan és hatékonyan reagálni. Most is az első félidő hasonlított a sok X-es meccshez. Megvoltak a lehetőségei egyébként az ellenfelünknek is a gólszerzése. Azt hiszem, döntő momentum volt, hogy mi szereztük az első gólt, de ettől kezdve már inkább a mi kezünkben volt a mérkőzés irányítása. Őszintén szólva, tényleg remekül játszottunk, és egy szervezett paksot sikerült legyűrnünk a második játékrészben, és értékes 3 pontot szereztünk. Nyilatkozta a mérkőzés után az Újpest szerb vezető edzője Nyebojse Vignyejevics. A hosszúra nyúlt holtidény után mindig nagy a zsongás az év első országúti kerékpárversenyén, amit évek óta az egyik szekszárdi kerékpárklub, az SSKS szervez, általában Bonyhád térségében. Ezúttal elmozdult a verseny Tevel irányába, onnan rajtolt el 5 korcsoport közel 200 versenyzője, hogy Kisdorog érintésével több kört is teljesítsen. A szerb válogatott szép számú jelenléte nagyban növelte a versenyszínvonalát.
Tevel határában a rajt és a cél helyszínén ilyen és ehhez hasonlatos jelenetek gyakoriak voltak az országúton. Zajlott ugyanis a szekszárdi szabadidős kerékpáros klub által minden évben bevállalt országos idénynyitó verseny az országúti szakákban, amit megtisztelt jelenlétével a komplett szerb válogatott is, elhozva a felnőttjei mellett az ifiket, illetve a juniorokat is. Ez önmagában is már jó felmérő volt a magyar korosztályos és felnőtt elitnek, őket megverni, de még csak partiba lenni is, nem volt egyszerű történet. Az elit U19, illetve U23-as mezőnyben ott elég erős mezőny jött össze, talán eddig a legerősebb a szerb válogatott 12 fővel. Itt volt négyen az ifiből, négyen U23-ból, illetve négyen az elitekből, és ezen kívül is legalább 20-30 szerb más korcsoportokba is. A kezdőktől az elitig mintegy 200 bringás vetélkedett az év első országúti versenyén, ahol köröket kellett teljesíteni a versenyzőknek. A felnőttekre már 4 kör és 110 kilométer várt, de U19-ben is 85 kilométert kellett a mezőny minden tagjának teljesíteni. A várakozásnak, a papírformának megfelelően a szerbek diktálták a tempót és uralták is a felső korosztályokat. Hármas szerb győzelem az elitben, de maga a verseny az felettébb kiegyenlített és nehéz volt a sűrű dombokkal telített Tevel kisdorog körpályán. Yes, we are looking for a good... 2-3 éve már jártam itt, vissza is vágyódtam erre a versenyre. Változatos, érdekes volt most is a küzdelem, sokan próbálkoztak elszökni, és ezek meghiúsultak. Azt hiszem, hogy a jó erőbeosztás és a mögöttem levő csapattársak segítettek a győzelemhez, ahhoz, hogy a végén már nem volt igazán ellenfelünk, és egymás között dönthettük el a versenyt. Éles volt a vége is azért, de alig, ha nem, a csapattársak azért valahol hagyták, hogy én nyerhessek, aminek örülök a következő szlovén verseny előtt. Az nehezebb lesz, de a mezőny viszont talán gyengébb, így hát egy újabb jó szereplésben mindenképpen reménykedek, mondta kellő nyíltsággal és őszinteséggel Marko Danilovics, aki egyébként az otthoni rangsorban az egyik meghatározó szerb kerékpáros. Kisajátították a dobogó mindhárom fokát déli szomszédaink az U19-ben is. Örvendetes, hogy a szerbeket mindjárt egy magyar, mégpedig egy szekszárdi követte, a versenyszerűen mindössze csak 1-2 éve kerékpározó Mak Márton személyében, amely eredmény a negyedik hely feletté bíztató számára a közeljövőt illetően. Azért magyar győzelemnek is lehetett örülni a teveli kanyarban. A legújabb szekszárdról induló szép reményű magyar tehetség, Mészáros Bence, már egy holland csapathoz szerződve meg tudta nyerni ugyanis az U17-es korosztály számára kiírt 75 kilométeres távú idénynyitó versenyt. Az elején próbáltam spórolni sokat, csak a hegyeken mentem előre. Próbáltam egy tempót menni, második körben támadtam az első hegyen. Ott sikerült elszakadnunk páran, forogtunk, és hazaértünk a végén így négyen, és itt a végén sprinteltünk. A sok gonddal küzdő szekszárdi kerékpársport hírnevét tovább öregbíti a Mészáros Bence remek győzelme. Lassan, de biztosan a szekszárdi városi sportcsarnokot is kinövi a bátaszékese tavaszi országos meghívásos versenye, a Széki Kupa. Idén már több mint fél ezren neveztek az utánpótláskorúaknak is komoly megmérettetést kínáló karate versenyre. A bátaszékese fiatal karatékái ezúttal is bizonyították rátermettségüket. A reggeli létszámregisztráció után kiderült 560 indulóval újabb rekord született a Széki Kupán. Egy nagyon komoly mezőny jött össze, amelyben azért jó eséllyel meg lehetett mondani, kik végeznek majd az első hadban. Az utánpótlás korosztályaiban, aki számít, mondhatni néhány kivételtől eltekintve, mind eljöttek a bátaszékiek nagyszabású versenyére, a Széki Kupára. A felnőtt szinten nem gondolnám azt, hogy most mindenki jelen van a Széki Kupán, de utánpótlás szinten nagyon-nagyon erős mezőnyöket tudhatunk. Tehát így, hogy ugye korosztályokon belül 3 súlycsoport van, és azon belül is van kezdő és haladó, tehát olyanok, akik már rutinosabbak, és akik ugye kevesebbet futott versenyzők, így is 32-es, 16-os táblák vannak.
Az MTK, az UTE, a KSE, a Budaörs csapatának már a megjelenése is egyfajta elődemonstrációval ért fel. A hozzájuk képest más szakmai és anyagi természetű lehetőségekkel bíró kis bátaszék utánpótlás fronton a Nagy Ákos érában lassan negyed százada felveszi velük a versenyt. Az Izsák Bence nagyon jó formában van, Bognár Barna nagyon jó formában van, Nagy Jánosi Boton nagyon jó formában van, a Kisbánk Boton szintén nagyon jó formában, tehát hogy a Steigler Bencéről nem is beszélve, tehát azért megvannak az érem várományosaink, de nem helyeznék terhetet, nincsenek elvárásaink. Azt szeretnénk, hogy jól szerepeljenek. Négyen vittek haza aranyat a széki kupáról, a bátaszéki ese versenyzői közül, Puskás Donát, Gál Dániel, Kovács Zoltán és Köbő Ágnes. A Paksi Darts Sportegyesület először szervez idén négyfordulós nyílt stíl bajnokságot. Az első fordulóra több tucat versenyző érkezett a megye és az ország több pontjáról is. A darts egyre nagyobb népszerűségnek örvend országszerte. Ideális helyszínen, a Dunakömlődi faluházban rendezte meg az első nyílt Steel Darts bajnokságát a Paksi Egyesület. A pénzdíjas megmérettetésen a klub tagokon kívül amatőr, hobbi játékosok is indulhattak. A résztvevők száma az első fordulóban meghaladta a 40-et. Nagy munkával sikerült összeállítani egy 12 lőállásos táblasort, ami azt jelenti, hogy akár 100 fő is versenyezhet, tehát 100 körüli versenyzői létszámot is elbír ez a táblasor. Az első fordulóra 41 játékos jelentkezett, viszonylag távoli helyekről is érkeztek, Darányból például, Kiskörösről, Dunaújvárosról. Főként olyan helyekről, ahol már mi is jártunk, és nagyon jó versenynapokat töltöttünk az ő szervezésükben. Most azt mondom, hogy mi magunk lehetünk a házigazdák, és nekünk is egy ilyen kis erőpróba ez, hogy mire vagyunk képesek. Én bízom benne, hogy sikeres lesz ez a mai nap mindenki számára. 41 főt, ugye 8 csoportra tudtuk besorolni, az azt jelenti, hogy 5-ös és egy 6-os csoport vesz benne részt. 4 továbbjutó van, és aki fölötte van, az kiesik. Ez azt jelenti, hogy ugye 8x4 ember, az felkerül egy 32-es főtáblára, ahol már egyenes kiesési szakasz van, és ott feleződnek az emberek abban a rendszerben, egészen a döntőig. A döntőig való eljutásig növekszik a legszám, és ott már egy tartalmas, komoly összeütközést láthatunk. Steinbach Máté sikeresen jutott túl az első körön, csoportjában minden meccsét megnyerte, és mint később megtudtuk, a folytatás is jól sikerült számára. Több profit is maga mögé utasítva a második helyen végzett. Én először a televízión keresztül lettem kapcsolatban a dárca, akkor egyik világbajnokságot néztem végig, és eléggé magával ragadott az a hangulat, meg az a körítés, ami körülveszi ezt a sportot. Az első versenyem pedig 3 éve télen indultam el Szekszárdon, és azóta, ha időm engedi, akkor havonta 1-2 versenyen ott tudok lenni. Ugye én nem vagyok profi dárcos, tehát hobbi szinten üzem, egyébként focizom, úgyhogy innentől igazából minden meccs ajándék, és igyekszem élvezni a verseny. A mentális képességek azok abszolút előtérben vannak, fizikálisan úgy gondolom, hogy talán kevésbé kell megfelelni, mint mondjuk a labdarúgásban, de egyértelműen az, hogy fejben ott kell lenni minden dobásnál, mert ha az nincs meg, akkor igazából halálra van ítélve a játékos. 2 vagy 3 hete volt Szászváron egy verseny, amit sikerült megnyernem, első helyezett lettem, úgyhogy arra mindenképpen büszke vagyok, hiszen ez volt az első kupám a dartsban, de remélem, hogy nem az utolsó, és bízom benne, hogy még sok örömet lelem ebben a sportágban. Egyelőre még csak otthon tudok gyakorolni, de ha esetleg komolyabban szeretnék foglalkozni, akkor akár Szekszárdra, akár a Paksi Darts Egyesületbe szívesen csatlakoznék, vagy belépnék. Versenyenként minden egyes forduló végén is hirdetnek győztest, mely ezúttal a dunaújvárosi gévai Péter Dávid lett. Ugyancsak ő vehette át a legmagasabb kiszállónak járó kupát is. Június 8-án a második fordulóval folytatódik a bajnokság, mely novemberben zárul. Mindhárom NB3-as baranyai labdarúgó csapat nyert a vasárnapi fordulóban. A PMFC az utolsó pillanatban szerezte a győztes gólt Makón, a Szent Lőrinc 1-0-ra verte a Hódmezővásárhelyt, míg a Kozármisleny 3-1-re nyert a Kecskemét ellen.
Nagyon kellett a 3 pont a Kozár-Bislenynek hétvégén, hiszen tavasszal még nem sikerült győznie Németh Zsolt tanítványainak. Nem is váratott magára sokáig a bravúr, a Kecskemét elleni mérkőzés 31. percében Tóth Márk egy gyönyörű akciót zárt le góllal. A folytatásban hamarosan újabb találatnak örülhettek a Kozár-Bislenyiek, hiszen Tóth Márk magabiztosan értékesítette a megítélt büntetőt. A csapat megnyugtató előnnyel vonulhatott pihenőre. A második félidő egy újabb Kozár-Bislenyi góllal kezdődött, ezúttal Füredi Szabolcs talált a Kecskemét hálójába. A vendégek a 89. percben Balogh Szabolcs révén szépítettek. Október óta először nyert tétmérkőzést az MB3-as Kozár-Bislenyi FC. Németh Zsolt együttese ezzel jelenleg a 9., vagyis egy helyet lépett előre a tabellán. Azt gondolom, teljesen megérdemeltük a mai napon ezt a győzelmet, már ránk fért, tavaly október óta nem nyertünk. Büszkelek a csapatra, mert betartották azt, amit megbeszéltünk. Lelkesek voltunk, fegyelmezetek voltunk, és volt bennünk minőség most, hála Istennek, főleg a támadójátékunkban. Védekezésre mindig megvoltunk, támadójátékunkkal volt problémám, de most ma azért voltak lehetőségeink, 3 gólt rúgtunk, nem szeretném megmagyarázni a győzelmet. 3-1-re győztünk, ennyi. Jövő héten hódmezővásárhelyre megyünk, bízom benne, hogy megjön a játékosok önbizalma ezzel a győzelemmel, és ott is sikeresen fogunk szerepelni. A Kecskemét egy erős középcsapat, akik az ezt megelőző 3 fordulóban nem találtak legyőzőre. Szabó Tibor küzdelmesnek ítélte az első játékrészt, de próbál a pozitívumokra építeni a következő fordulók előtt, hiszen véleménye szerint a második félidei játék már megmutatta, hogy többre is képesek ennél. Először is gratulálunk a Kozár-Bislenynek, azt gondolom egy nagyon harcos mérkőzés volt, buta gólokat kaptunk 2-0-nál. Sajnos megkaptuk a 3-at, és rögtön a másik fél időben is ott tulajdonképpen eldőlt a mérkőzés. Túl korán volt ez a 3. gól, hogyha ott mi tudtunk volna rúgni, akkor más is lehetett volna, de így egy sima győzelemnek tűnik, de nem volt az. Jön hozzánk a Dunaújváros, nincsen könnyű mérkőzés ebben a csoportban, úgyhogy igazából teljesen mindegy, hogy milyen csapatok jönnek hozzánk, vagy megyünk idegenbe, mindenhol meg kell küzdeni a pontért, pontakért. Úgyhogy a Dunai Várost is úgy várjuk, hogy nehéz meccs, otthon azért nekünk jó lenne egy győzelemmel zárni. A másik két baranyai csapatnak is sikerült nyernie vasárnap. A PMFC megfordította a mérkőzést a Makó ellen, és 2-1-re nyertek idegenben. A Szent Lőrinc Ese pedig a Hódmezővásárhelyt fogadta, és a 44. percben szerzett góllal döntötte el a találkozót. Baranya 27 településéről érkeztek az általános iskolások és a középiskolások a mezei futás diákolimpiájának megyei döntőjére. A versenyen a csapateredmény mellett az egyéni teljesítmény is számított. A megyei fordulóról korosztályonként és nemenként a 2 legjobb csapat, illetve az első 4 helyezett futó jutott az országos döntőre. Baranya legjobb csapatai versengenek már a mezei futás soros diákolimpiai fordulójában. A megye tanulói hosszú évek óta szép eredményeket érnek el az országos döntőkön is. Nagy Luisa óriásit hajrázva fölényesen nyerte a 3. korcsoportos lányok versenyét a megyei fordulón. Hát én úgy gondoltam, hogy úgy fogom csinálni, hogy az első kört azt nem futom el olyan gyorsan, hogy maradjon a második körre időm, hogy azt már gyorsabban tudjam futni, és ha véletlenül mondjuk nem elő vagyok, akkor be tudjam előzni mondjuk, aki előttem van, és hogy nem rögtön elsőnek megyek, hanem ott maradok az első között is, hogyha meg tudom őket előzni, csak akkor előzöm meg. Én az olimpiára szeretnék kijutni. A futóedzők is szívesen kilátogatnak a versenyekre, mert egy-két tehetséges sportolót mindig fel tudnak fedezni. Az atlétika tipikusan olyan sportág, melyet jó minél hamarabb elkezdeni, de nincs elkésve az általános iskoláskorú fiatal sem, ha esetleg a sportág mellett dönt. Régebben minden sportágnak kötelező volt a mezei futás, és nagyon örülök, hogy a diákolimpiában megmaradt ez a versenyszám, mert a szakosztályi versenyekből már hiányzik a megyei területi vidékbajnokságok, csak országos döntő van, úgyhogy ennek a korosztálynak amúgy is nagyon fontos, mert ebben az időszakban lehet kifejleszteni az állóképességet. A mezei futás már elég sok mindenre választ ad, mert ha valaki jó mezei futásban, már pedig ebben a korban még nincs több év edzés munka mögöttük, tehát innét már lehet látni, hogy valaki tehetséges vagy nem. Egyre több
gyerek elkötelezett ebbe a korosztályban, sajnos, mert elviszik olyan sportágak is, a jó futókat, akikből igazából futó lehetne. De hát ez egy központi probléma, mert darabszámra megy a sport, és nem pedig a tehetségre. Ezen változtatni kellene. Az iskolák jó részében válogató versenyeket is tartanak, de sok helyen a már sportoló diákokból állítják össze a futócsapatot, vagy nevezik a tanulót az egyéni versenyre. Évtizedek óta nagyon előre helyezett sportág az iskolába, ezért az alsóban szoktunk rendezni versenyeket, már a kollégánőm szokta ezt rendezni, megrendezni, és minden évben eljövünk a városi bajnokságra, és a megyén is általában részt szoktunk venni, sőt, hát országos versenyeken is indultunk már több alkalommal, vittük országos versenyre a gyerekeket. Nagyjából tudjuk is azok, akik sportolnak valamilyen egyesület, akár labdarúgók vagy atléták, azokat előtérbe helyezzük nyilván, de az iskolában is vannak felmérések, ahol meg tudjuk nézni, hogy a gyerekek milyen képességek és hogyan számíthatunk rájuk a versenyeken. Most is várunk az öt korcsoportban, legalább kettő korcsoportban várunk jó eredményt, mert vannak jó képességű gyerekek. A megyei fordulóra összesen 27 településről érkeztek a futók. A legtöbb továbbjutó csapata a Bói általános iskolának lett, ők 4 gárdával képviselik majd a megyét. A Kökönyösi általános iskola és gimnázium, valamint a Szent Mór katolikus iskola központ 3-3, a PTE gyakorló általános iskola 2, a Boldog Gizella katolikus általános iskola, a pécsi belvárosi, a Mohács térségi Brodarics és a ciszterci Szent Margit általános iskola, valamint a pécsi Janus Pannonius gimnázium és a Ciszterci Rend Nagy Lajos gimnáziuma egy-egy csapata lesz ott az országos döntőn. Egyéniben 23 pécsi, 5 bói, 3 mohácsi, 2 komlói és egy-egy vajszlói, magyarmecskei, sásdi, pécsváradi, beremendi és 2 újfalui futó képviseli majd a megyét az országos döntőn. Ennyi fért mai sportműsorunkba, jövő kedden találkozunk, viszontlátásra!